Március 9-én ügydöntő népszavazást tartanak Magyarországon a vizitdíjról, a kórházi napi díjról és a tandíjról. Az ügydöntő népszavazás olyan eszköz a választópolgár kezében, amivel akaratát közvetlenül érvényesítheti, eredmények kötelező az országgyűlésre nézve. Go! Döntse el először is, akar-e szavazni. Ha úgy dönt, nem nyilvánítja ki véleményét, töltse hasznosan szabad idejét. Ha úgy dönt, elmegy a népszavazásra, ellenőrizzen néhány dolgot. Ha lakcíme szerepel a helyi névjegyzékben, választási értesítőt kellett kapnia az elmúlt hetekben. A levélben megtalálja a szavazóhelység címét, ahol szavazatát leadhatja. Az értesítő nem kell a szavazáshoz, de ha nem tudja, hova kell mennie, legegyszerűbb, ha felhívja a helyi választási irodát. A telefonszámot megmondja a tudakozó. A régi könyv alakú személyigazolvány önmagában is elég. Az új típusú személyi útlevél vagy jogosítvány csak a lakcímkártyával együtt érvényes. Ellenőrizze, érvényesek-e még. Szombaton és vasárnap kampánycsend van, tartsa magát ehhez. Ne hagyja a választói akaratát az utolsó pillanatban befolyásolni. Tekintete ne akadjon meg a választási plakátokon, politizáló ismerőseit pedig messzire kerülje el, úgysem bírnak magukkal. Ne fogadjon el ételt, italt, pénzt, cukorkát vagy mosóport népszavazásra agitáló politikustól, aktivistától vagy szomszédtól. Ha az a gyanúja támad, hogy választási csalást követnek el az óra előtt, hívja a rendőrséget. Ha mégis elfogadja az ajándékokat, önt megvesztegették. Ha teheti, azért mindenképpen ragaszkodjon az eredetileg kialakított véleményéhez, és többet ilyet ne tegyen. A szavazóhelyiségbe kutyát, fagylaltot, ételt, italt bevinni tilos. Mutassa be a személyét és lakcímét igazoló iratokat a szavazóbizottság tagjainak, majd írja alá a névjegyzéket. Ezután egy borítékot és 3 a kérdéseket tartalmazó különböző színű szavazólapot fog a kezébe kapni. A szavazólapokat egyenként lepecsételik. Ha nincs bent más a szavazófülkében, lépjen be. Szavazáskor nem zavarhatja senki, ellenőrizze, hogy szavazatát valóban titkosan adhatja le. Ellenőrizze, van-e toll a fülkében. Eljött a döntés pillanata. Jól fontolja meg, mit x-el, mert a kérdések nem egyszerűek. Válaszolhat igennel vagy nemmel, de nem kötelező minden kérdésre válaszolni. Nem lehet viszont egy kérdésre igennel is, meg nemmel is válaszolni. Szavazatát a megfelelő kör alakú rubrikában 2 egymást metsző vonallal adhatja le. A papírlapokat tegye a borítékba, amit zárjon is le. Vigyázzon, ne vágja meg a nyelvét, amikor nyal. A borítékot dobja az urnába. A bedobott borítékot az urnából kiszedni nem lehet. A szavazóhelyiségből kilépve legyen türelemmel. Akarata nem azonnal érvényesül, és az sem biztos, hogy érvényesülni fog, csak akkor, ha legalább 2 millióan ugyanúgy válaszoltak az adott kérdésre, mint ön. És még valami, a szavazófülkében lévő tollat ne tegye zsebre, általában vacaggal van a fülkéhez erősítve.